Ez a mai rendezvény beleillik a Toyota üzleti napok rendezvény sorozatunkba, ami az ország minden márka kereskedésében kifejezetten a vállalkozások kiszolgálására fókuszál. Bevezetik a kedves érdeklődőket a Toyota újdonságainak világába. A célunk természetesen az, hogy önök továbbra is elégedettek legyenek, minden információra, amire szükségük van, azt meg tudjuk adni önöknek, és természetesen számítunk a bizalmukba az elkövetkező időszakban is.